Kiskakas gyémánt félkrajcárja. Egyszer volt, hol nem volt, élt egyszer egy kiskakas. Ez a kiskakas egy nagy, hatalmas szemétdombon élt, és kapirgált egész álló nap. Akárhogy kapirgált, mindig talált valami kis betevő falatot, vagy egy szem borsót, vagy egy kis csírát, hajtást, egy kukacot, pillangót, vagy egy kis kenyérmorzsát. Hanem egyik nap a nagy kapirgálás közepette, beleakadt a körme, a sarkantyúja valami fényesen csillogó, tündöklő, ragyogó tárgyba. Hát ahogy nézi, jobban szemügyre veszi, látja, hogy egy valódi gyémánt félkrajcárt talált. Tjű, úgy megörült neki, hogy örömében nem bírta visszafogni magát, hanem jó hangosan kukorékolni kezdett, hogy kukurikú, találtam egy gyémánt félkrajcárt! Kukurikú, találtam egy gyémánt félkrajcárt! Hanem arra járt a gonosz kabzsi török basa, gyaloghintón 6 szolga cipelte. Megütötte a fülét a hangos kukorékolás, és ahogy meghallotta, hogy miről van szó, ráparancsolt a szolgákra, akik oda mentek és elvették a kiskakastól a krajcárt. De büszke volt magára a török basa, vitte nagy boldogan haza a palotájába a gyémánt félkrajcárt, berakta a kincses kamrájának a közepére vitrínbe díszkivilágítással. Hanem közben a kiskakast a szemétdombon ette a méreg, és csak dúlt-fúlt, mit évül legyen, és végül elhatározza, nem hagyja, hogy ilyen csúfság vele megessen, hogy amit jogosan őt illeti, amit ő talált, azt ilyen aljas módon elvegye tőle egy török basa. Így hát megesküdött és felkerekedett, ha törik, ha szakad, ő bizony visszaszerzi a gyémánt félkrajcárt. Elindult, és csak hamar meg is találta a török basának a hatalmas palotáját, és nem tétlenkedett, oda ment a legmagasabb torony tövébe, és jó hangosan kukorékolni kezdett, hogy kukurikú, török basa, add vissza a gyémánt félkrajcárom! Kukurikú, török basa, add vissza a gyémánt félkrajcárom! Bántotta a török basának a fülét ez a hangos kukorékolás, tehát ráparancsolt a szolgákra, intett egyet, és azok szaladtak, jöttek, fogták a kiskakast, és vitték, beledobták a palota udvar közepén álló mély kútba. Hanem a kiskakas estében zuhantában sem esett kétségbe, hanem azt mondta, mielőtt belecsobbant volna a hideg, sötét vízbe, hogy szív fel, begyem a sok vizet, szív fel, begyem a sok vizet, és a kiskakas begye mind felszívta a kútvizét az utolsó cseppig. Így hát, hogy már nem kellett félni, hogy elázik a bundája, fogta magát, kijött a kútból, és nagy bátran, magabiztosan ment vissza a palota legmagasabb tornyának tövébe, jó hangosan kukorékolni, hogy kukurikú, török basa, add vissza a gyémánt félkrajcárom! Kukurikú, török basa, add vissza a gyémánt félkrajcárom! Na most már aztán igazán bántotta a fülét a török basának ez a hangos kukorékolás, összeszaladt a ránca szemöldökén, a homlokán, és mérgesen parancsolt a szolgákra, hogy fogják meg a kiskakast, és hajítsák be a tüzes forró kemencébe. A szolgáknak mit volt mit tenni, szót fogadtak uruknak, mentek, elkapták a kiskakast, vitték, behajították a palotapék felízított tüzes forró kemencéjébe, ahol éppen sültek a cipók meg a kenyerek. Hanem a kiskakas a tüzes forró kemence lángjai között sem esett kétségbe, hanem mielőtt a szép tolla megpörkölődött volna, azt mondta, hogy ereszt ki, begyem a sok vizet, ereszt ki, begyem a sok vizet, és a kiskakas begye mind kieresztette a kút vizét, kialudt és kihűlt egy pillanat alatt a forró tüzes kemence, a kenyerek meg ott maradtak, félig megsülve, ragacsos, nyers középpel. Na de a kiskakas ezzel nem foglalkozott, kijött a kemencéből, és ment vissza a legmagasabb torony tövébe, hangosan kukorékolni, hogy kukurikú, török basa, add vissza a gyémánt félkrajcárom! Kukurikú, török basa,
add vissza a gyémánt félkrajcárom. Na, ahogy ezt meghallotta a törökbasa, most már aztán igazán dübe gurult. Nem csak a homloka szaradt láncba, hanem egész a turbánya alatt a feje közepéig. Villámokat szórt a szeme, és vörösödni kezdett a feje. Így parancsolt dühösen a szolgákra, hogy fogjátok meg ezt a nyomorult kiskakast, és hajtsátok be a dühös darazsak fészkébe. A szolgáknak meg mit volt mit tenni? Szót fogadtak uruk parancsolóknak, fogták, vitték a kiskakast, és behajtották a dühös darazsak fészkébe. A nagy döngicsélés, durzsolás, rajzó darazsak között a kiskakasnak nem szállt inába a bátorságba, és nem esett kétségbe, hanem azt mondta, hogy szív föl, begyem a sok darást, szív föl, begyem a sok darást, és a kiskakas begye mind félszívta a kast összes darazsát, így már nem kellett félni, hogy megcsipkedik a tollbundáját. Nyugodt szívvel sétált ki a kasból, és ment vissza a palota legmagasabb tornyának tövébe, hangosan kukorékolni, hogy kukorikó, törökbasa, add vissza a gyémánt félkrajcárom! Kukorikó, törökbasa, add vissza a gyémánt félkrajcárom! Na, ahogy megint megütötte a törökbasa fülét ez a rikácsoló kukorékolás, hát ott aztán kőkövön nem maradt, olyan mérhetetlen, iszonytatos dübe gurult, lángokat szórt a torkából, a gőz süvített a füléből, már nem csak vörösödött, de lilult a feje, ilyen mérges még életében nem volt. Itt már nem volt mit parancsolni a szolgáknak, ezeknek a mi haszna, semmire kellő naplopóknak, saját kezébe vette az irányítást, lement, nyakon csípte a kiskakast, és úgy, ahogy volt, ukmukfuk, behajtotta a saját bő bugyogójába. Hanem a kiskakas a fodros, bő bugyogó rojtjai között sem esett kétségbe, hanem azt mondta, hogy eresz kivegyem a sok darást, eresz kivegyem a sok darást, és a kiskakas begye mind kieresztette a feldühödött darázsrajt bele a törökbasa bő bugyogójába. Az a sok darázs meg, ahogy döngítsélt, mindegyik csípni, szúrni, vágni kezdte a törökbasának a bugyogóban található testrészeit ki, ahol érte. Tyúhúj, amint azt megérezte a törökbasa, olyan égtelen rimánkodásba, jajveszékelésbe kezdett, hogy a palotai ablakai mind berepettek. Végül csak sikerült kinyögnie, hogy jól van, te átkozott kiskakas, menj be a palota kincses kamrájába, vedd vissza a krajcárodat, csak soha az életben meg ne lássalak többet, ne is halljak rólad, soha többet. A kiskakasnak nem kellett kétszer mondani. Fogta magát, bement a kincses kamrába, gyorsan szárnya alá csapta az ő jogos kis gyémánt félkrajcárját. De ha már ott volt és látta maga körül a törökbasa összeharácsolt sok-sok kincsét, azt gondolta, miért is ne? És így szólt. Szív fel, begyem a sok kincset, szív fel, begyem a sok kincset, és a kiskakas begye mind felszívta a törökbasa összes kincsét, a kiürült kincstárból pedig nagy jó elégedettséggel sétált haza. A törökbasa földön futó lett, 1 hétig sajgott a valaga. A kiskakas pedig boldogságban, jómódban, gazdagságban élte életét, amíg meg nem halt. Itt a vége, fuss el vele, aki nem hiszi, járjon utána.